Tokabokasari part 1. Úgy látszik, hogy megérkeztünk az új házunkhoz. Ó, de nyikorog. Ne nyavarjuk. Ja. Nem nyavarjuk. Ó, de jó, van a kicsi. De jó. Lett a kicsinek egy ilyen kis helység. Ilyen kis ülőhelyisége. De cuki. Felmegyek a szobámba. Ide sem, majd a tiéd a harmadik emeleten lesz. Rendben? Jó. És a tesónak is? Neki nem. Neki mellettünk lesz a szobája. Mellettetek? Komoly. Igen, nehogy valami baj legyen. És a Hugi is velünk. Aj. És a mosdó hol lesz? A Hugi mellett. Ó, de menő a szobám. Jó, de jó. Lefektetjük a Hugit, aztán felmegyek veled. Aj, hogy került ez ide? Figyelj, felmegyek a lánnyal. Jó. És anya, milyen lesz a szobám valójában? Olyan, mint az álomszobám, amit már meg akartuk csinálni? Az előző lakásba? Nem? Ó, jó. És majd, ugye holnap lesz majd az anyalánya napjunk, tudod, amit megtartunk. Ó, de menő. Na, befejezhetem? Igen. Szóval ugye holnap fogunk elmenni a kozmetikumba. Hogy is megyek? És akarsz jönni velem? Igen. Jól van. Ó, úgy néz ki, hogy már kaptam időpontot. Ja, hoppá, ez opát telefonja. Gyorsát cserélem. Na, bocsi. Ó, van már időpontunk. Akkor így jössz? Igen. Jól van. Gyere, menjünk. Szóljunk a fiúknak. Nem kell. A Hugira megvigyáznak majd. Jó? Jó. Ezt ide átteszem. De tök jó amúgy, hogy itt van közel ez. Pár utca. Úgy pár háznyira arrébb van. Az a jó. Legalább lesz egy csajos napunk. Éljen a csajos nap. És majd a Hugi is beszáll majd. Csak annyi idős lesz, mint te. Jó? Jó. Gyertek. Itt tehát. Itt van a szauna. És itt tesztek. Jó? Telefont le. Köszönöm. Addig én átjövök ide. Nem akartam elfektetni. Tudom, furcsa néz ki, de mindegy. Az anyuka.
Jól van, átöltöztetek? Igen. Szóval szólok a munkatársamnak, hogy jöjjön, mert itt van. Itt vagyok, szóval kinek csináljam. Megkenjük a hátukat. Ilyen drátot adunk, ha akarjátok. Neki a gyengédet, meg ezt. És úgy masszíroznák őket. Megvan, le lehet ezt venni a hajatokról. Bocsi, kész. És akkor erre le is mentek, úgy be is mehettek a szaunába. Bementek a szaunába? Én bemegyek? Jó. Nagyon meleg legyen? Igen. Na tehát gyors beugrani a hidegbe, és kész. Be is mehettek ide. Ide. Tök jó ez. Közben az apuka. Ja, és bocsi a háttérszajokért. Ja, tényleg, hogyha úgy halljátok, hogy furcsán mondok mindent, vagy az R betűt furcsán fogom mondani mindig. Jó? Megpersze vagyok. Édes fiam, nem tudod, hogy hol vannak anyádék? Azt írta a tesó, hogy elmentek. Hova? Valamilyen kozmetikumba. Oh. Na már. Nem igaz. Tök jó. Ó, jaj. Itt vagyok. Gyere. Végre. Na, sziasztok, ennyi lett volna mára. Holnap hozom talán a második epizódot. Sziasztok!